Szerintem nem kell körbe táncolnom azt a fura devolúciót, ami a vegán életstílus vagy mozgalom. Fogsz egy vegetáriánust, elveszel néhány agyi cellát, meg talán hozzáreszelsz egy kevéske extra kromoszómát, és voilà! Készen is van az érdekes, ön- és közsanyargató életforma, ami a legnagyobb valószínűséggel mond majd neked olyan szintű egetrengető fasságot, hogy még a Facebookos öregek és TikTok, Twitter, meg minden más közösségi médiában leledző fiatalabbak is kalapukat emelik a kimondott üzenet hülyeségén és agresszivitásán is. És igen, tisztában vagyok azzal, hogy nem minden vegán egy aktivista, attól még a vegetáriánus életmód majdnem ugyanaz, azzal a különbséggel, hogy ott még van pont, amire azt lehet mondani, hogy oké, míg a vegán életmódban kivétel, ha átmeneti diéta miatt van, vagy azért, mert egy orvos mondja, csak azért vonsz ki dolgokat az életedből, mert jaj, megtehetem. Srácok, esküszöm, hogy nem egészségtelen, hogy szinte csak gyepen, dohányon, meg koffeinen tartom a testemet, éppen hogy működőképes állapotban. Hát beveszem a Flintstones vitaminjaimat minden áldott reggel, teljesen természetes, a kőkorszakban is így éltek. Egy vegán aktivista, akiről már esett szó korábban, Tess Peterson, vagy Vegan Booty, avagy vegán popsi, egy tökéletes szimbolikája a vegán őrületnek, és az őrületnek a definícióját pontosan Albert Einsteintől koppintom le, vagy attól a tarajos vicces csávótól a messzesírás 3/4-ben. Nem vagyok már biztos abban, hogy ki mit mondott először. Na de Tessnek a vegán aktivista őrület ciklusa abból áll, hogy valamilyen pukkasztó ötlet kibukkan a valamennyire szöszi fejéből, oda megy általában gyerekekkel veszekedni, mert ugye felnőttekkel nem nagyon tud, vagy ha sor kerül rá, akkor nem jut semmire, mert ugye a gyerekeknek a világlátását egyszerűbb befolyásolni, főleg ha morális zsarolásról van szó. Majd általában minden őrület ciklusát azzal zárja, hogy ki lesz paterolva valahonnan, vagy le lesz csukva. Amikor utoljára néztünk rá Tessre, akkor rongálás miatt akarták kellemes hűvös cellába rakni, ahol a zuhanyórák alatt egy teljesen organikus pöcög-pöcögtető játékszerré egyszerűsödött volna a szociális szerepe a börtöntársadalomban. És ez most sincsen másképpen, ám ez alkalommal kedvenc vegán deszkánk nem nyilvános illetlenségért, vagy rongálásért, vagy egyéb szokásos dolgaért lett lecsukva, és nem tudom, hogy miért van mindig kiengedve, hanem egy sokkal megérthetőbb dologért, rágalmazásért egy állatorvostól, akiről 2021-ben csinált Tess egy videót, meg potenciális adócsalásért 2022-ben, amit a Csak Ventilátorok oldala hozott neki. De a másodikért valamiért nincsen még büntetve. Tudjátok, csak $400,000 évi jövedelme volt 2022-ben abból, hogy kirakta a pénisszálkásító uborkavermét arra a hűsítő weboldalra, míg csak $70,000 jövedelmet jelentett be. Lényeg a lényeg, körülbelül $150,000 pinyakoláda adót csalt meg csak 2022-ben. És a legjobb ebben az egészben, hogy az egészet a könyvelőjére fogta. De nem tudunk mindent 100%-ra sajnos, viszont ameddig ez eldől, nem mintha terveznék még egy unalmas videót csinálni erről az unalmas nő szeméről, még ha végre börtönbe is kerülne. Addig nézzünk rá Vegan Booty egy híresebb barcsinőcsiére. Tudjátok, egy fiatal, kedves, aranyos plázapajtiára, That Vegan Teacherre, avagy az a vegán tanára. Na most egy korábbi videómban úgy említettem meg Test, mint a legbutább vegán, és inkább hívnám már csak simán a legrepetitívebbnek. De azt a rohadt. Tessnek a 3 szentségtelen trió vegán vonása, avagy az irracionalitás, butaság és perversség labdába se rúg ehhez a gyökereket rákcsáló, alultáplált csontvászhoz képest, aki valamikor még gyerekeket is tanított. Na de kicsoda ez a nagyon jól táplált, egészséges és mentálisan stabil aranyos szipirtyó? Eat your vegetables! Katie Karen Dickmeyer, avagy az a vegán tanár, az a vegán tanár, aki vegánkodása miatt ki lett rúgva a tanári pozíciójából már jó néhány éve, és hála az égnek, mert ez a teremtmény olyan szinten elmerodjant, hogy Fuzz 99 hozzá képest még racionálisnak is hívható. Karen néni 2019 környékén kezdett el contentet kreálni, majd 2020-ban az egyik videója, ahol egy prüntjögő húros hangszerrel énekel, egy McDonald's előtt felrobbant. 3, 2, 1, sing! Eating animals is wrong, McDonald's. Hurting animals is wrong, McDonald's. Share this song and change your entire menu to be vegan from now on. Maga a videó csupán
cringe, de ártatlan, főleg, hogyha összehasonlítjuk az átlagos vegán aktivistáskodással, de hasonlóan, mint minden másik vegánnál, kedves Karen néni nem azért kapja a kritizálást jobbról, balról, felülről, alulról, mert hogy mit rak a szájába, hanem hogy mi dől belőle, és a szar még egy kedvesen visszafogott leírás arra a félig rohadt erjedő bionukleáris hulladékra, ami dől Karen néni szájából. Kezdjük az elvileg első kis drámájával Karen néninek. Na most mielőtt angol tanár lett, Karen néni egy nővér volt 25 éven keresztül, és emiatt valamennyire ráragadt, hogy meg kell játszani azt, hogy nem egy teljesen impulzív szociopata, és éppen ezért minden évben aláírta az úgynevezett donor kártyáját, aminek annyi a lényege, hogyha meghal, akkor a belső szerveit felajánlja, tudjátok, hogy potenciálisan megmentsen egy életet. Igaz, én speciál inkább használnék egy aszalgyümölcsöt belső szervként, mint egy vegánét, főleg ha Karen néni, de... Lényeg a lényeg, 2020. szeptemberében Karen néni csinált egy most már törölt videót, ahol nagy bánattal kijelenti, hogy sajnálom, hogy ide fajult a világ, de mostantól nem írom alá a donorkártyámat. Miért? Mert basszátok meg! Hústesztek, és én ezt egy személyes, nem egy világot pusztító problémának titulálom, de ez egy rettenetes, szomorú dolog, és én érzem magam a legrosszabbul miatt a mutatójak hegyének összeérintése, mintha egy félig kisiskolás lennék. Tudom, ez a sztori nem annyira szaftos, mert kit érdekel, hogy a sötét moralitású csontváz nem ajánlja fel a belső szerveit annak érdekében, hogy potenciálisan életet menthessen, annak ellenére, hogy arról rikácsol folyamatosan, hogy az élet milyen szép, és hogy minél többet kell belőle megmenteni. De hé, ha számodra nem az, mert a saját világlátásoddal szembe megy, akkor biztosan teljesen racionális az életszerető világképed, és nem vagy csupán egy agymosott testész, melyből 260 az emberi testben, és a kutyák előszeretettel rákcsálják. Ha már kutyák és egészséges eltartásuk, Karen néninek van egy kutyája, Bella, aki állítólag már 2017. augusztusa óta vegán. Részleteznem kell, hogy mi ezzel a probléma? Ám azt is kijelenteném, hogy ez valamennyire kamu. 3 éve felrakott Karen néni egy videót, ahol Bella eszik egy nyullábat, amit elvileg csak véletlenül találtak, és csupán csak nem akarnak senkinek sem fizetni, hogy állatokat öljenek annak érdekében, hogy legyen kaja a kutyának, de ha már halott egy állat, akkor Bella megölheti, és akar is állatokat enni, de attól még ugyanúgy vegán, se füle se farka annak, amit mond, és csak részletezte, hogy ja, ha találunk egy döglött állatot, ami akár mérgezésbe is pusztulhatott bele, akkor van esélye Bellának valamennyire normálisan enni, még akkor is, ha ott van az az aranyos veszély, hogy elkap valamit, vagy ő is meg lesz mérgezve. Egyébként meg vegán diétára van fogva, mert a vegánok annyira ténylegesen az állatokat becsülik, hogy simán kínozzák őket ilyen sanyarú módon, mert az állatok az első, és nem pedig ez az elbaszott szektaszerű ideológia. Mivel az emberiségnek van olyan része, akik ténylegesen törődnek az állatokkal, ezért egy darabig Save Bella the Dog, avagy mentsük meg Bellát a kutyát hashtag felkapott lett Twitteren, és egy petíció is készült, ami sajnos nem lett sikeres, mert a személyes állatkínzást még mindig nem veszi elég komolyan a törvény. Ami rohadtul szomorú. Hogy pontosan mi van Bellával, az nem tiszta. Néhányan azt mondták már 2021-ben, hogy elpusztult, ám 2023-ban még kirakott Karen néni videókat, ahol azt mondja, hogy Bella még él, ám természetesen nem lehetünk 110%-ig biztosak ebben, lehetséges, hogy már az első évben elpusztult szegény, de előtte Karen néni felvett egy csomó videót, hogy kirakja az évek folyamán, és ne tudjanak beszólni a gonosz vegánfóbok. Ez az egyik kedvenc kitalált szava egyébként. Gondolom azért, mert a kartilogenofóbia nem annyira könnyen mondható. Na de tudjuk jó, hogyha normálisan eszel, akkor könnyebb elkerülnöd a gollámra hajazó kinézetet, ám mint minden más vegánnak, az az egyszerű tény, hogy az ember egy mindenevő állat könnyed módon repül el Karen néni és barátai feje fölött, és a mindennapi embereket az utcán basztatni, az nem Karen néni stílusa. Ő egyből megy a nagyágyuk torkára. Az más téma, hogy nem nagyon tud normálisan harapni, mert azok az álkapocsizmok inkább vannak a szar okádására edzve. Na de az egyik ilyen nagyágyú, akit Karen néni célba vett, az természetesen az egyik leghíresebb és legverbálisabb szakács volt, Gordon Ramsay. Na most ez az egész annyival kezdődött, hogy Karen néni újra hasznosította a McDonald's dalát, már a 20 milliárdodik alkalommal egyébként, és Gordon Ramsay felé irányította. Gordont ismerve csinált egy ártalmatlan válaszvideót, ami viccesnek vicces, meg egy jó mím, ám nem volt a legjobb döntés, mert a nap végén a ne tesd a kretén kreatúrákat tábla nem véletlenül van az internet kapuira kitűzve. Eating animals is wrong, Gordon Ramsay. Hurting animals is wrong, Gordon Ramsay. Share this song, and if you call me a donut, that's fine. Vegan As long as donut. you're vegan from now on. Na most ez a válaszvideó téged hogyan érintett? Megmosolyogtatott? Még jobban bírod Gordon Ramsayt?
Csak mert hogyan van merzed bármi pozitívat érezni? A teljes mértékben jogos és normális dolog az az, hogy ezután csinálsz egy 27 perces videót, ahol Gordon Ramsayt összehasonlítod egy bizonyos bajuszos bácsival, aki lazán küldött 6 millió embert egy élményfürdőbe, ami annyira meghatotta őket, hogy nem is jöttek vissza. This man. This is the face of somebody who thinks it's okay to hurt these innocent animals. Why? Why is he like that? How is he different from Hitler? Name the one way he is different. He doesn't have a mustache. That's the only difference I see. Bár fene se tudja, tudjátok, a demencia meg a B12 hiány nagyon nagy hatalommal rendelkező diktátorok. Lehetséges, hogy ez egy dicséret volt Karen néni által. Mármint van olyan videója, aminek az a címe, hogy Vallásler egy kedves csávó volt. Jó, valójában abban a videóban csupán megint összehasonlítja azokat az embereket, akik merészelnek biológiailag helyesen élni, valakivel, aki az egyik felmenőmet gondolkodó táborba küldte, és egy egész könyvet írt arról, hogy kiket kéne hogyan és mikor kiírtani, miközben ezt a tervet csak egy bátor ember hősies beavatkozása állította meg, amikor fejbe lőtte. Kíváncsi vagyok, hogy mi van azzal a petícióval, hogy állítani egy szobrot Hitler gyilkosának. De visszatérve a logika, racionalitás és empátia megtestesítőjéhez, lehetséges, hogy ezután már Gordon nem válaszol, de Karen néni persze még tovább rángatta a pofonládát, mert nem elég, hogy a másik bajusz emberrel hasonlította össze Gordont, de még mellette azt is mondta egy másik videóban, hogy egy rossz apa, mert nem vegán, ment a szponzorei után, ami egy nagy no-no, majd próbált húzni egy magnum opuszt, és próbálta kioktatni arról, hogy hogyan kell ténylegesen sütni-főzni. Gordon Ramsayt akarta oktatni pont erről a két dologról. Pont ez a személy. Na most kérdezhetitek, hogy miért ítélkezek Karen néni szülői képességei felé. Egyszer csak ránéztem a Mostohafia csatornájára, és nemes egyszerűséggel láttam, hogy konkrétan mindenki kerüli Karen nénit a családból, mert senki nem akar ezzel a strigák strigájával interakcióba lépni. Még a saját családjából sem. Illetve azért is, mert a vegánizmus nagy keresztes hadjáratában rohadtul lesz arra, hogy olyan dolgokat mond, meg úgy viselkedik, mint egy másik bizonyos embertípus, amit mindenki jogosan rühel. És a szó hasonlít arra a szóra, hogy PDF file. Na ha már gyerekek és moralitás, akkor felhoznám a Minecraftot. Mi köze a kettőnek egymáshoz? Abszolút semmi, ami egy hazugság, vagy talán mégsem, attól függ, hogy mennyire vagy tisztában azzal, hogy a vicces 3D pixel Lego játék mennyi hasznot, meg kárt okozott az interneten. Annak ellenére, hogy a fejlesztők kevesebbet törődtek vele az évek folyamán, mint egy átlagos szemüveges brit kisgyerekkel a szüleinek a gyilkosa, de még így is többet törődtek vele, mintha a Valve készítette volna. Na de a témához visszakongázva, egyszer volt, hol nem volt egy Minecraft-tal foglalkozó csatorna, lehetséges, hogy hallottatok róla, azt hiszem egy icipici porcicányit felkapott volt, úgy hívták a csatornát, hogy Dream. A csatorna készítőjének volt egy kis sorozata, ahol a barátaival szerepjátékozás közben játszottak Minecraft-tal, minden aranyos, minden cuki, eskü nincsen itt rétegnyi, meg rétegnyi dráma ezen kívül. Lényeg a lényeg, Dream egyik haverja, Tommy Innit, idővel kinőtte magát a maga youtuberévé, meg streamerévé, és 2020-ban csinált egy TikTokot, ahol viccelődve annyit mond, hogy fősuliban körbe vagyok véve lányokkal, és Karen néni, mint a fekete halál megjelent persze. I'm at college and surrounded by women. Don't be scared, Tommy. Just follow that meat teacher, Miss Tofu. She'll help you find a nice vegan girl who will teach you what to do. Na most Karen néni egyértelműen Mózes mellett ült általános iskolában, míg Tomi 2004-ben született. És ezek a videók 2020-asak? Várjunk, videók? Hát egyszer csinálni egy nem helyes videót egy fosszíliaként egy 16 évesnek nem elég. Kell még egy, ami sokkal perverzebb, meg elbaszottabb. I got 2 more golden play buttons today that I'm going to show to girls when if they come round. Because they do. Tommy, the nice vegan girls don't want to see your buttons. But if you want them to play with your buttons, you're going to have to show them your fruits and your vegetables. Esküszöm, hogy itt egy faszvic volt, de nem találom. Nem tudok rájönni. Ja persze, ezek után a videók után kicsit jogosan lett kérdőre vonva, hogy mit gondolt, aminek az lett a vége, hogy elkezdte szélni Tomi-t, nagyrészt gyerekekből álló közönségét. Kiemelném azt is, hogy a csatorna leírásban az áll, hogy harcol a homofóbia meg a rasszizmus ellen. Na most erre a két dologra csak annyit mondanék, hogy nézd a monitort egy picit. Does this girl seem to you like she might be naturally intelligent, gorgeous, generous, exemplary, and radiant? She looks like she could be that to me.
Na de ez a sok dráma itt mind a múlt, és lehetséges, hogy a demencia lassan jó irányba kezdi el terelni Karen nénit. Lehetséges, hogy letámadta Gordon Ramsayt és Valláslerhez hasonlította. Lehetséges, hogy letámadta Mr. Beastet és önző neki. Hát de nem olyan önző ez az... Na, legyünk komolyak. Lehetséges, hogy korábban letámadott egy csomó ártatlan embert, és rettenetes dolgokat mondott, de mindenki megérdemel egy második esélyt. És nemrég felrakott egy videót, ahol kijelentette, hogy nem akar már az a vegán tanár lenni többé. Az az illető, akiről mindenki azt hiszi, hogy egy totál kattant vegán vadbarom, akinek a sárgaházban a helye, mert erőszakos, irracionális és agresszív. Csupán szeretné az öreg éveit békességben élni, hogy nyugodtan elmehessen a boltba anélkül, hogy a fiatalok úgy ismernék fel, mint azt a vegán tanárt, akiről szólt ez a videó. Na ja, aztán felrakott egy most már törölt videót, ahol szemrebenés nélkül összehasonlítja azt, hogy egy baba húst kóstol, azzal, hogy valaki a nemi szervét nyomja le a gyermek torkán. Millions of people have seen this video and have commented that they think it is funny, and they somehow think that this is proof that the baby wants the meat. The baby is enjoying the barbecue sauce, which is vegan. If this had been a lollipop, the child would have had the same reaction. If this had been somebody's penis covered in sauce, the child would have had the same reaction. Let that sink in for a minute. Ponder that. Picture that. Feel that in your gut. Aztán egy másik videóban Kerek Perec kijelentette, hogy a mentősöknek hagyniuk kéne téged megdögleni, ha nem vagy vegán. Szóval, nemes egyszerűséggel, Karen néni egy hülye picsa, nem tanult semmit abból, amik történtek vele, és nem nagyon hagyja meg, vagy tudja, hogy miért ő az egyik legutáltabb személy az egész interneten. Mi a tanulság? Ne etesd a vegánokat, főleg ne az olyanokat, mint Karen néni. Köszönöm szépen viszont a figyelmet, ha van kedved, akkor csapodj be a Discord szerverembe, link a leírásban. Ha tetszett a videó, akkor fejeld meg a lájkot, és iratkozz fel, ha nagyon adakozónak érzed magad. Még egyszer köszi szépen, és további kellemes estét! Mit eszel? Kenyér, Wiener Schnitzel, kenyér. Hát nem tudod, hogy ez valakinek a lemészárolt és megsütött teste? Oké. Legyél vegán, és ugyanúgy tudod élvezni a gazdag ízvilágokat gyilkolás nélkül, illetve csak néhány étrend kiegészítő kell a teljes... Vegán vagy? Te növénysorozat gyilkos! Miért nem vagy asztrál pasztál? Mint én! Mi nem ölünk semmit, csupán sarat eszünk! Teljesen oké, meg természetes persze, mert 31.983 féle vitamin és 3492 étrendkiegészítő segítségével teljes mértékben élhető ez az életmód.